Nézzük, milyen növények segítenek a szexuális problémáknál. Hát akkor beszéljünk a korai megömlésről. Ez egy olyan szexuális probléma, amely a legtöbb fiatal, szexuális életét kezdő fiú életét megkeseríti. Ugyanakkor ez a probléma akár egészen hosszú ideig is fennállhat. A korai magömlés tehát lehet fizikai eredetű, gondolok itt a túlzott izgalomra és a gyakorlatlanságra, illetve okozhatják különböző pszichés problémák is. Önbizalomhiány, teljesítménykényszer és intimitás problémák. A hosszú fennállása bizony önértékelési problémákhoz vezet. Legtöbbször komoly szégyenérzet társul hozzá. A probléma ezen részét nem is szeretném tovább taglalni, inkább térjünk el a lehetséges megoldásokra. Amennyiben ez egy tartósan fennálló probléma, az első és legfontosabb lépés, hogy szakemberhez forduljunk. Emellett azonban megtámogathatjuk szervezetünket gyógynövényekkel. Az önbizalomhiány, teljesítménykényszer, a tartó stressz és a túlheves temperamentum következtében kialakuló korai magömlés legfontosabb ellenszere egy gyógynövény, amelyet úgy hívnak komlótoboz. Itt a folyékony kenyér kedvelőinek szeme egyből felcsillanhat. Lám már a gyógynövényes is megmondta, a sörözés igenis hasznos. A komlótoboz latin nevén humulus lupulus, a serfőzés alapanyaga. Csodálatos kenyérkovász készíthető belőle, és nem utolsó sorban fantasztikus nyugtató hatású gyógynövény. Kóraszerű fogyasztása segít a hevidéken kedvű férfiak lenyugvásában. Ebben az esetben napi 3 bögre teát érdemes inni belőle. Álompárlába varva, csodálatos éjszakai pihenés biztosít. Kedvencem a levendula, komlótoboz, kamillavirág és citromfű egyedül alányú keverékét tartalmazó gyógyfőzet. Kellemes ízű tea, mely minden stressz helyzet esetén igazán hatásos megnyugtató.